Sziasztok, az elmúlt hetekben kedveztünk a BMW márka és az Audi szerelmesei is. Sziasztok, az elmúlt hetekben kedveztünk a BMW márka és az Audi szerelmeseinek is, voltak jó eredmények, most pedig hoztunk egy pár csillagost. Azt hiszem, hogy az újból mentünk már dízellel, ilyen CLS-ből komoly dízellel, viszont szerintem ilyen szép, ilyen régi Mercivel biztos, hogy nem, de talán még autóval sem nagyon. Ez egy 123-as. Tessék, tudja. Hát, na. Tudod, én nem vagyok újságíró. Új magas labda, te hülye. Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Modell és Hobby, a modellautóbázis. A 123-assal fogunk kezdeni, amiről János tud valamit, én annyit hallottam, hogy 1975-ös, tehát mindkettőnknél tud idősebb lenni. Igen. Ami azért pedig ebben a műsorban már elég nagy feladat. És a másik fontos info, hogy mégse így néz ki. Tehát, hogy a rendes igen, egy jó 75-ös, az egy-két ilyen dínye kilógna belőle. Igen, hát ugye a klasszikus zöldséges, mert szerencsére utaltam erre. Igen. Ezt megmentették. Egyébként emlékszel a sztorira? Régen a Phoenixban a csapatoknál az egyik szerelő, hogy ott... Igen. Szerelt nálunk egy ugyanilyenben a kombi, és akkor egyfolytában egy ilyen edzésnap volt, folyamatosan kóstolgattam, mi van a zöldségessel, jöttél, mi van a zöldségessel, és mondja, hagyjam már abba, erre mérges volt, belőtt, kikanyarodott, és egy alma kigurult a kocsiba, hogy bocsi, nem zöldséges, gyümölcsös. Szegény őrökre megkapta ezt, gondolom, a szenzációs. Igen, nagyon jó volt, mindenki röhögött az egész ringen. Szóval mit kell róla tudnunk? Ez egy 200D volt, de igazából 220-as, mint kiderült. Nem teljesen széria rajta minden, tehát mondjuk emiatt nem OT-zhető, de szerintem ugye ez mindig ez a bajom az OT vizsgákkal, hogy amúgy meg gyönyörű. Tehát, hogy ez, és tényleg a 60 lóerős dízelmotor, tehát nem ez fogja itt megváltani a világot. A váltója is ugye nagyon hosszú utakon jár, meg igazából semmi nem olyan benne, mint egy mai modern autóban, de azért ezek tényleg az még az a klasszikus korszak, hogy ez tényleg szétrobbanthatatlan volt annó. Nem véletlen, hogy mindenki mindenre ezt használta, tehát nem tud szétrohadni, kimegy a világból, mindent kibír. És hát az, hogy meg egy ilyen állapotút idehoztak nekünk, mindig meglepődök, hogy... Én majdnem, hogy azt gondolnám, hogy mint karácsonykor az azzal lehet, hogy csak egy kört kéne szegénykémmel menni közösen, hiszen úgysem az időeredmény fog számítani. Csabi, van-e bármilyen élményed? Mert régi Mercivel és vagy 123-assal, ezen az almán kívül? Nem rémlik, a Dallasban láttam sokat, ugye? Igen, ott nem ez, de... nem főleg dízel. Főleg nem dízelt, igen. Amerikák nem is ért. Tehát nem a Dallas nézted, várja valami másik csatorna volt. Nincs. Nincs. Köszönjük szépen, tévéműsor, ennyi. Nektek könnyű dolgozni, tényleg. Én azt mondom, csak így bólogatni hívjuk el. Tehát de nem kell Gyuszi, nem kell hang legközelebb, mert nem beszél úgysem. Mondok valamit, az nem tetszik, hát akkor nem mondok. Inkább nem mondok, ennyi. Én azt mondanám, hogy ne játsszuk le, hanem menjetek egy kört vele, nézzétek meg, hogy milyen, és adjátok át majd az élményt nekem, hogy... Közösen? Közösen, nem áll. Akarsz külön? Hát miért ne? Hát akkor játszátok meg különben is a srác mondta, hogy reméli, hogy a Hellcat-es akartam mondani, hogy zenék bátor vállalkozás. Hát a Helles gokártot lenyomjuk vele, úgyhogy... Én is úgy értettem, hogy a Hellcatre gondolt. Nem. Az bátor vállalkozás nem, mert nem ment jót, de azért... Hát igen. Akkor mehet a játék, és tessék, csapjuk neki kettesével, vagy egyesével. Szép. Az egyik nem beszél, a másik béna. Megyek én vele. Jó. Viszontlátás. Melegíts be, jó? Az egyik nem beszél, és a másik bénánál nem magamra utaltam. Én legalább tudom, hogy kell beindítani, mert így még azt se tudjátok. Még szerencse. Ugye ebben ilyen kart kell húzogatni, meg ugye ízítás van, minden van. Kurbli nincs. Neked külön szerzek egyet, és tekerhetsz valahol. A kurbliszió az nekem csak is kizárólag azért tudja visszaidézni, a kincs, ami nincsen. Parancsnok, ez lesz az? Hát persze, hogy ez az, nem látod, hogy kurbli formája van? Anulu! Fogd a kurblit! Nagyon kedves, hogy szerszámot cseréltél velem, de most nem erről van szó. Van egy különös báj, amikor egy ilyen autóban a telemetriát nyomogatom, amiben több az elektronika, mint magában az autóban. Mint az egész autóban, igen. Azért mai fiatalság nagy részének szerintem ez, hogy kurbli nem mond semmit. Nem. Tehát, hogy de talán látták a kincs, ami nincsen, és akkor tudják, hogy ez körülbelül miről szól. Talán. Na nézzük, mit tud ez a kurbli. Jól áll! Egyébként ez mindenkinek szerintem.
És nagyon szexi a matrica hátul, I love 70. Óriási. És nem tudom, hogy ez a korra utal, vagy a maximális sebességre. Bármelyik lehet. Na, lóerőre nem, mert nincs annyi. Tényleg, arra is utalhat. Jól néz ki. Hát azért ez szubjektív. Nekem tetszik egyébként ez Jó. a forma. Nem tudom. Vicces. Meg hát ez ilyen állapotban már azért... Az gyönyörű, igen, tehát ez már tiszteletre méltó. Meg csajozós egyébként, azt gondolom. Fiatal egyébként a tulaj. Igen? Így ránézésre a 20-as éveiben van. Én majd rá fogok okosba kérdezni, hogy ez... A diszkó előtt, hogy... Hát nem, én szerintem ő nem a diszkóba Igen. ezzel, hanem kicsit egyel high-up quality, tehát nem a magas sarkúsokat rugdossa le a bokájuknál fogva, hanem lehet, hogy a library-ben próbálja összecsippantani a napigatot. Figyelj, Hát, itt azért van időn beszélgetni. És a gokárt ideje nem néz ki úti veszélybe. Azt hiszem Hány perc 1.06 volt? Azt hiszem 1.06 volt, de lemegyek a lista aljára. Most már az elég messze kell menni a listában. 1.34 a gokárt. Hol tartunk darabszámilag? Jézusom, 235. Ajjajjajjaj. Az már úgy valami. A gombócból is sok, mi? Figyelj! A Volkswagen T1 tuningunk, tudod? Igen, nagyon híres. Arra emlékszem, az nagyon vicces volt. 1.09 és a Hell elektromos gokárt 1.34. 1.34. Azt szerintem meg lesz. Az még meg lehet. János, mint egy ilyen meglett párttitkár, aki halad ki a horgászatra. Az a jó, hogy a versenytempó 1 perc 13,433 ezred. kicsit, ha oda csapsz, 1 perc meg lehet a T1 is. 13,433 ezred. Szóval, hogy nekem nem különbözött a versenytempó része a célvonal utáni igen. résztől. Hát szerintem ez a fake miatt van, hogy valószínűleg az se annyira acélos. Nem lett akkora különbség, de csodálatos. Kicsit barbárságnak érzem ilyen autóval itt menni, megmondom őszintén. Vess meg. Nem. Részben egyetértek veled, de mindig azt gondolom, hogy amíg a tulaj örömmel hozza, és nem mi kértük, hanem felajánlotta, igen. és boldogan itt áll, addig miért ne? Nyilván. Leállítsam, vagy be akarod? Hagyjál, jó. Akkor benyomtam a kéziféket. Bár igazándiból a turboolajzás az nem olyan Az fontos rendben benne. van, igen. Amiatt Nem, csak nem leállíthattuk tudja volna. beindítani, mert nem tudja a titkot. Nem vezetett még ilyet. A gokárt, az elektromos gokárt, amit a tulajdonos kitalált Targetnek, az nagyon bőven megvan. Na, akkor meg De egészen megcsináltam. közel autóztunk a T1-es buli Volkswagen buszhoz is. Nagyon jól nézték, én azt mondtam itt az utolsó kanyarban, mint egy ilyen meglett pártitkár, aki a horgászatra indul. Milyen élmény volt. Egyébként az a vicces, hogyha lenne szívem bántani, sokkal nagyobb tapadása van a kocsinak, csak tényleg ez így kanyarodsz, hát itt ebben még bőven lenne, és úristen, de jó, és még meg se nyikkan a gumi, de hát nem fogom ezt itt szétütni. Hát ugye a másik, ami eszembe jutott, hogy mennyire egy elkényeztetett vagyunk mi, hogy mikor ültünk utoljára 60 lovas autóba. Igen. Tehát, hogy tényleg nyomom, és nem történik semmi. Hát most se, na mindegy, és akkor egy ilyen 60-70-nel. Hát igen, mert 400 lóerőnél kezdünk el gondolkozni. Meg ugye a váltó is, tényleg ez a klasszikus, hogy így kihúzod, és akkor úgy teszed, kicsit ki is kell várni, szólt a srác, hogy úgy a jó, és akkor így, tényleg de nagyon kellemes feeling van benne. Sose voltam egy Merci rajongó, de tényleg ezekben az autókban, hogy valami így elvarázsol, és tényleg, hogy szépen ring, de azt érzed, hogy a kanyarodni kéne, tudna még kanyarodni. Tehát, hogy Arra leszek igazándiból kíváncsi, hogy most ha ezt az érzést majd átadunk a másikba, akkor teljesen megtaláljuk más A kontraszt mi lesz? nem csak a kontraszt, hanem hogy sikerül-e valahogy érezni abba is ezt, vagy ez kihalt, vagy nem, megváltozott. igen, szerintem ezt az egy Vagy a két autó közti 45 évet azt átugorjátok egy pillanat alatt, és teljesen más élményt nyújt majd az új. Menj egyet akkor te is Megpróbálok én is ráérezni a feelingre. Pártitkár feelingre. Ennyi. Ülj rá a flóra. Nagyon szép volt. Igen. Jól is néz ki, gyönyörű állapot tényleg. Csoda. Viszont van idő mindenről beszélgetni a köre alatt, mert azért eltelik, mire körbeérsz. Na, ott keresd a váltót. Az jó mozdulat volt, azt most le kell csukni. Lecsukod meg?
Nem a kézifék vagy a lábféket próbálom kiengedni. Sikerült? Nem még. Rá kell nyomni szerintem még. Ezt már nem. Láb... Húzóka. Köszi. Kézzel, ha rábízom a beindítást. Látom magam előtt, hogy be van szíjazva egy GT3-asba, és így keresi a kapcsolókat, és valaki benyúl oldalról, és így behúzza egyesbe. Te hülye béna, mi? Igen, ez nem az ő világa, de... Tényleg gumit melegít? Nem, csak a kormányáttételt nézzük. Óriási. Megőrült az ember. És ugye ezekben még nincs fordulatszám és semmi, hanem így húzatod, és mi legyen, és akkor utána észreveszed, hogy a kilométerórában vannak ilyen kis egy vonal, két vonal, három vonal. Azok a sebességi fokozatok? Hát akkor legyen az, hogy akkor... Kapcsolok egyet. Igen, kapcsolok. Ha már itt voltam. Hát ez így már túl hangos, legyen inkább harmadik. Az az érzésem, hogy itt sem fogunk 0-60-as gyorsulást. Nem fogja elérni. Viszont ennél az autónál a hátsó operatőröknek iszonyat könnyű dolga van. Tehát élességet állítani, hogy... Ó, itt nem, hát meg itt aztán lehet közel, itt távol, itt mindenhol benne van az autó, itt nincs kérdés. Igazából lehet futva még le is követhetni. És itt ilyenkor nincs veszélybe a sikánkamera. Ja, és az a legborzasztóbb, hogy mész így, és közben így megy körülötted a drón. Tehát, hogy annyira unatkozik a drónusszáz, hogy folyamatosan kerülget. Az zavaró lehet, igen. Azt a Kobránál mondta Csabi, hogy fél tőle, igen, hogy fejen veri a drón. Igen, így eléd megy, visszajön, oldalra, jobbra, néha látod az árnyékát, hogy na már megint itt lesz, látod, így körözött körülöttem, mint tényleg egy ilyen lecsapni akarna. Tényleg? Köröket ér le fölötte. Mondom, tök jó gumi van rajta, vagy nem tudom, ez egész olyan nagyon jól fordul. Figyelj, egy tempóval, egy lendülettel és egy fordulatszámmal fordult be. Időmérés 1 perc 11,084. Azért remélem megvertem. Nem. 1 perc. Nem? Kapták 2 másodpercet, nekem 13 volt. Túl finomkodtam. És így már csak másfél másodpercre van, azt hiszem, a Volkswagen-től, úgyhogy nagyon jó. Na. Több mint 20-at adott a go-kartnak, úgyhogy figyelj. Azt akartam kérdezni, hogy csajozni lehet vele, nem? Igen. Kategória igen, de nagyon sokan nem nézik. Benne van az a bizonyos lágy. Nagyon kevés. Teljesen biztos voltam benne, hogy rágerjednek a nők. Ne? Hát mondjuk elég szép állapotban van, jó a színe. Nagyon. Figyelj, gázt rúgott a visszaváltásra? Igen. Az autóversenyző. Virág elvtárs, minden rendben van? Leállítom helyetted, mert nem ott kell. És ilyen igaz, ilyenkor bárgyú feje tud lenni. És vedd le a gyújtást is úgy. Igen. Sebességbe raktam, mielőtt valaki megkérdezi, ki volt az a hülye. Te nyertél, és nem is kevéssel. Mindenit neki. Olyan csúnyán megverted, vagy másfél Mindig másodperccel. megkapom, hogy én egy állat vagyok. Hát hogy tolta neki? Tessék, kitapostad a szemét, mert leverted a csávót, vagy másféllel. Nagyon viccesen néztél ki te is. Most azért oda kellett rakni magam. Úgy gondoltam, ez egy mérföldkő. Kiautózod. Milyen volt? Tényleg megvan egy nagyon különleges hangulata, és kicsit sajnáltam is közben. Bár hozzáteszem, én sem mentem durván vele, csak nem fékeztem sehol, mert nem kell. De az érződik benne tényleg, hogy ez annak ellenére, hogy ilyen idős, valahogy ez mindenen keresztül megy, mindent kibír, ez nem fog tönkre menni, vagy nem tudom róla elképzelni, vagy nagyon nehezen, hogy ez bármitől tönkre menne. Igen, abszolút elismerem azt is, hogy el vagyunk kényeztetve, 60 lóerős autóval már nem szoktunk menni. De aztán rájössz néhány kanyar után, hogy ez nem is a teljesítményről szól. Ez egyfajta ilyen nagyon csúnya angol szóval ilyen cruisingolásra való, kényelmesen megtenni nagyobb távolságokat, arra biztos, hogy a maga idejében ez egy félelmetesen jó autó lehetett. Tehát
egy szenzációs, ilyen suhanó, gördülő jármű. Hát azért amikor ez az autó volt Magyarországon, nem tudom egyáltalán autópálya volt-e. Egyébként azt nem tudom, mondtuk el legelején, hogy 75-ös, de első forgalomba helyezés magyar. Wow. Tehát, hogy így most keresik, hogy ki volt az első tulajdonosa. Oh. Tehát, hogy azért így... Azért mondom, hogy akkor tehát nem is volt olyan nagy száguldozás. Tehát, akkor azért egy ilyet venni. Meg egyébként, meg amikor ez 60 lóerő volt 75-ben, akkor amikkel mi jártunk, azok voltak a 30 meg a 20. És kicsit visszaemlékszem, azért itt ilyen Ladából meg Zsiguliból már volt számomra túl sok, szerintetek túl kevés. De hogyha korba összehasonlítjuk, mert azért mégiscsak annak a kortársa, azért égés, hát ez valami fantasztikus ahhoz képest. Tehát amilyen finomsággal ez működik, az lenyűgöző. Hát igen, a Merci image ugye addigra már pont kinőtte magát, és ez tökéletesen ma is jól mutatja, hogy mit tudtak annó pluszba. Igen, igen. És azt hiszem egyébként a T1-jel is annó én mentem a jobbik időt, ha jól rémlik. Hát mert te vagy egy állat, aki az én összes azért retroautót ütivágja. Igen, komolyan vettem, és azért gondoltam, hogy hát most ha tetszik, ha nem muszáj neked lesz meg kell egy picit. mutatnod. Igen. Támogatónk a Modell és Hobby, a Modell Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Támogatónk az Xperion Kft. Ugorjunk egy jó 40 évet, és nézzük meg azt az új CLS-t, amelyikből már 400 dízel volt nálunk, és az egészen vállalhatót ment. Ugye nagyon-nagyon pariba volt ott a 640-es BMW-vel, hogyha jól emlékszem. János, mutasd be légy szíves az autót, és aztán nézzük meg, hogy mit tudunk vele. Ugye ez az új CLS, azt nem tudom, a régi, tehát a dízelnél mondtuk hogy ez a 4 ajtós kupé kategóriának nagyjából a megalapítója volt 2003-ban az első CLS. Ugye ez most annyiban lesz más, hogy ez 3 literes turbós benzines, 367 ló, ha jól emlékszem, és ugye ez egy olyan motor, amiben már benne van a Mercedes, ez az új ilyen félhibrid technológiája, van benne egy kis elektromos motor, ami rásegít, ez egy ilyen 20 ló-erős valami, tehát nem hiszem, hogy ez nagyon számítani fog. Ugye a Firmatic, tehát 4 kerék meghajtás, 9 fokozatú automata. Én azt várom, hogy jobbat fog menni azért, mint a dízel, és a dízel pedig nem ment a rosszat, úgyhogy ez egy egész kis komoly idő is lehet. Amikor azt mondtátok nem olyan régen, hogy az S5 a 440i-nek kéne legyen az ellenfele, ezt tarthatjuk ott ellenfélnek, vagy azért azt nem képviseli? Nem, ez egy ilyen nagyon. Méretben tudom, hogy nagyobb, igen, de technikailag. Meg technikailag valami hasonló, hogy azért nem egy kőkemény sportautó, de azért ez egy ilyen valami hasonló. Elvileg ez nem annyira sportmodell, de azért ezen is van rendes fék, ugye AMG-s felnék. Elvileg ez a 6-os Grand Coupé-nak. Annyi eredmény, hogy egyáltalán talán mondjuk, amit keresek, de nagyon örülök. Nem baj, még addig beszélünk. Akkor. Addig így meséljetek magatokról. Ki hogy van, ilyesmi. Köszönjük, egész jó, igen. Így tavaszodik, tök jó. Vagy de tényleg nem találom. Jó. Rohadt idegesítő, jó. Majd ezt szépen ki fogjuk most egy reklámszünet. A 640D az 49426. De egyáltalán nem találom. Ott van, de 49565, igen. Tehát hát azért mondtam, hogy közel. Alá azért illene bemenni. Igen. Én azt gondolom, hogy talán a 49 alá is illene bemenni. Hát egyébként... Nem emlékszem azon a gumik mennyire voltak jók, vagy nem voltak de jók. ennek egész jó. Azért mondom, hogy lehet. Azért ebben is egy 500-as nyomaték van. Tehát hát figyelj, hogyha 49 fél környékén ment a 640D meg ennek a dízel változata, akkor azért 48-ba bele kéne néznetek. Jó. Játsszuk le! Ő így csinálja, jó? Vagy jó? Jó. Ha 48. Legközelebb majd mondom abszolút, de jó? Ennyi. Ki kezd? Csak te mondhatod meg, azért kérdezi tőled. Ja, jó van. Igen. De ez nem ilyen költői kérdés mehetek, volt. vagy? Menjél. Mehetek? A másiknál is úgy bevált. Egész kis csöndesen gurult el a jármű. Múltkor azt el is magyaráztad valamelyik adásban, hogy már ne is számítsak semmilyen utcai autónál komoly hangra. Igen, sajnos. Ez elmúlt. Sajnos. Ezért volt nekem nagyon meglepő és nagyon jó a pár héttel ezelőtt a Cupra, mert hát azon nem volt széria. Volt széria, ugye? Na fölállott ez a srác a rajthoz.
Ha így lefogják a hangot, egyébként egy idő után teljesen mindegy lesz, hogy dízel vagy benzines. Igen, mert hogy nem fogod tudni egyébként se. Nem. Se belül nem hallod, se kívül. Igen. Teljesen mindegy. Emisszióban is mindegy egyébként, mert ez csak egy ilyen túl hype-olt valami a... Ott fogod észrevenni, hogy melyik útoszlophoz állsz oda. Körülbelül. Borzalmasan változik ez az egész autózás itt pont a mi éránk alatt. Figyelj, ahhoz képest, hogy nagy hajó, szerintem egész gyorsan történik. Gyorsan történik, nekem ami furcsa, a hátsó tengely lebegése. Lebegése, igen, mocorog egy kicsit, én is azt látom. Nem úszik, hanem így lefelugrál. Igen. De nagyon szépen fordulgat. És kanyar közepétől tudod kigyorsítani, csak beleváltott egyet vissza az automata. Időmérés 49,109 ezred. Kb. 109, igen. Ott vagyunk. Igen, szeretnénk belemenni a 49 alá, de így is nagyon szép. De így is. Igen. Néhány tizeddel a dízel előtt. Igen. Néhány tizeddel, vagy néhány századdal az Alfa 4C előtt. 750D van egy tizeddel előtte. Az X5-en van előtte, 2 tizeddel ilyenek. Meg hát egyébként És a 6-os Grand Coupé. a 6-os Grand Coupét veri, kérlek szépen. Igen, mert az a dízel verziónál ment egy picivel jobb. Igen, az 49-426, azt 3 tizeddel Aha. megveri. De hát az dízel volt. Így van. Ez meg ugye nagy benzin. János, nem volt ez olyan rossz, 49-100, egészen pontosan az Alfa 4C elé. Kb. Amire számítottunk. Kb. Amire számítottunk, mi azt gondoltuk, hogy bele lehet vele picit nézni a 48-ba. Biztos, hogy bele lehetne, ugye nem ártott volna egy kicsit melegíteni a gumiján, így most az, hogy még ilyen kúsztam, másztam, főleg a hosszú egyenesre, hogy 4 kerékkel elcsúsztam. A ráfordításon. Igen, és meg most ugye a tapasztalatból a C43 AMG-s körből én most Hagytad. S-állásba hagytam, de így meg itt se váltott fel. Itt nagyon jó volt, hogy a közepét gyorsították ide, utána menet közben váltott igen, vissza. igen, tehát hogy ez se jó, nem tudom. Tehát én Hát vagy ahogy tudjuk, hogy hagyjátok S-be, de bele lehet nyúlni, hogyha nem vált igen, vissza. igen, de Hát jó, de igen. Igen, ha meg pluszban nyúlsz bele, akkor 2-t vált, igen. Úgyhogy most Jó. a váltásokkal volt egy kis gond, meg igazából az a kanyar az nagyon nem jött össze. Ami kívülről furcsának tűnt, hogy a hátulja így lobogott föl le. Igen. Az elég szörnyen nézett. Igen. Hát egy picit úgy mozog, jobban mozog, mint amit egy ilyen sportosabb autótól várnál, de amúgy meg jól fordult, tehát szerintem nincs vele baj. Hát meg azért 49-1 az nem az. Persze. Nézzük meg, hát ha bele tudsz nézni a 48 végébe. Próbálj meg valamit a váltóval, mert ez így most nem volt jó. Akár manuálban. Érdekes, a másiknál nem panaszkodtunk a váltóra. Igen. Hát ott nem volt mindegy, hogy mi vált, meg hogy vált. Igen. Még ott ugye a rajtnál jutott eszembe, hogy az ESP-t is ki kéne kapcsolni, de azt menüből lehet. Aha. Úgyhogy akkor ott még nyomogattam, hogy... Nem arra kell menni, hanem arra. Azt hiszem rossz irányba akar ez. Így több méter tud menni melegítést? Egyébként a szélesről nekem mindig az jut eszembe, hogy ez bármilyet láttam, az mindig szép volt. Tehát nem tudtam. És az első 2003-as forma óta szép ez a kocsi. Igen, és nem tudtam olyan színbe látni, hogy ne állna neki jól. Nagyon szépen ellép egyébként. Te is nagyon komolyan elrajtoltál. Jó erőben van. Jól néz ki a pályán, szép. És egyébként azt kell mondanom, hogy ha csak ilyen időeredményünk marad, azért az is tök jó. Szerintem be fog csúszni, mondom, azt én nagyon el. Azért az, hogy az egyenessel együtt az tizedek. Ott elszalad. Mondjuk igen. Hát jó, csak ahhoz meg kell tudni csinálni az összes többi részt is a pályán. Hát jó, de azt is az elejét én csúszkáltam össze-vissza. Kicsit több volt benne a gépészkedés, mint kellett volna. Na, 48. Időmérés 49,610 Na. ezred. Ezeket nem szoktuk érteni egyébként ilyenkor. Hát lehet megint ő kipróbált egy másik váltóüzemmódot. és ez még, de inkább nem. A sikánja tűnt egyébként lassúnak. Aha. A sikánon nagyon átmentem cserébe, így, hogy lassan értem volna. Én arra utaltam, hogy ott azért láthattuk azt a nagy hátulja mozgást, mert szerintem te ott átcsaptad, ő meg ott szerintem ott veszít. De nem voltam fűbe. Hát értelek. Csalsz te úton útféle. Ja.
Most rájöttem, hogy miért láttuk azt, hogy mozgott a hátulja Jánosnál, mert ő mondjuk átrepült a sikánon. Te meg mondjuk be is fordultál, tehát nálad mindjárt nem repkedett, picivel ki is kaptál, de én már előbb azzal védte meg magát, nem voltam fűbe. Tehát már megint csalt a sikánba, tehát nálad mindjárt nem ugrándozott annyira hátulja. Milyen volt egyébként összességében? Nekem túl lágy, tehát az a futómű nekem valahogy annyira lágy, hiába mindent sport plusz, meg sport, meg nem tudom mire állítottam, amire csak lehetett, olyan nagyon hajós az egész. Az nem tetszett benne igazán. Erőben azért rendben van? Erőben jó, erőben rendben van. Elég komolyan. Én átraktam, hogy kézzel váltogattam, nem... Lehet, hogy ez se akkor lehet, hogy ez is volt. Lehet, hogy ez se használ. A múltkori március tapasztalatokból, az hány tized volt? Hát az 7 tized volt múltkor ugye a C43-nál. Igen, nem volt rossz kör, de tény, hogy túl sok nem volt sehol, ez tény. Szó. Hát figyelj, úgyse kőkemény sportautónak akarják ezt eladni, egy gyönyörű luxus limuzin. És egyébként a 49-1, amit meg teljesítettünk vele, az meg magában egy teljesen szerintem sokkal sportosabbnak néz ki, mint amilyen. És én nagyon boldog vagyok, hogy a 4C az mögötte van, úgyhogy én már... Kényelmesen. Hát azt 4 személlyel is szerintem. 4 személlyel. Telemetria szinten nehéz bármit is mondani a 123-asról, hiszen a 60-as tempót nem is közelítették meg a srácok az első kanyarig. Nagyon vicces értékeket láthatunk, főképpen az oldalgyorsulási érték, amely 0,3 G. Ez kb. Olyan, mintha a kocsi meg sem moccant volna a kanyarokban. Komoly eredményt hoz ki Csabi az egyenesben a modellből, hiszen ott már 67,13 km/h-val szágult féktávon, és miután ő picit jobban gyötörte a kocsit, nagy fölénnyel nyert is. Sajnos a telemetria megmakacsolta magát, és Jani körét nem rögzítette, így csak Csabi köre van meg, amiből látszik, hogy nagyon más gumi volt a CLS modellen, mint annó a dízel változaton. A max sebesség hasonló a dízelhez, ugyanakkor a gyorsulás és a lassulás sajnos rosszabb, mint az olajos verziónál volt. 2,570 ezredes a gyorsulási és 118,88 km/h a max sebesség a CLS-nél, így láthatjuk, hogy gyorsulásban is jobban ment a gyűlölt dízel. Nagyon szép zárószó volt, amíg nem vagyunk a képernyőn, addig keresetek bennünket YouTube, Insta, Facebook, mindenhol ott vagyunk. Sziasztok! Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel, hogy ne maradj le semmiről. Ha pedig valami nagyon szuper speedzónos tudsz kell, irány a webshop.